Valóságos szülések felvételeit bemutatva ismerteti a Dóla című dokumentumfilm. Hogyan is támogatja a szülőket egy dóla a várandóság és a szülés alatt, valamint miben segít a kisbaba megérkezését követően a gyermekágyas időszakban. Vataschin Balázs emese dóla azt mondja, a film abban is segít, hogy a nő tudatosítsa magában, hogy a szülés természetes folyamat. 5 éve vagyunk Szerbiában, és még mindig nem olyan számban, ami elegendő lenne ahhoz, hogy minden anyukához eljusson az információ. Az idén úgy döntöttünk, hogy egy filmvetítéssel fogjuk ünnepelni a dúláknak a hetét. Ez egy dokumentumfilm, egy 50 perces dokumentumfilmnek, aminek az a címe, hogy Dúla, a legjobb tanácsadó a szülésen. Ez 3 valós szülésnek a dokumentumfilmje, ahol 3 támogató dúlának a munkáját kísérhetjük végig a szülés során. Nagyon fontos, hogy tudják azt, hogyha folyamatos támogató személy jelenlétében tudnak szülni, akkor szignifikánsan csökken a császármetszések aránya, a fogós és a vákumos szülés befejezéseknek a száma, nagymértékben csökken a fájdalomcsillapítóknak az igénybevétele és az oxitocin gyorsítása a szülés során. A dúlák nemzetközi hete keretében Szabadkán hétfőn, április 3-án 17 órától a Népkör Aranykapu játszóházában szerveznek filmvetítést, ahol bemutatják azt a kutatást is, amely a 70-es évek óta követi, milyen előnyökkel jár, ha dúla kíséri a szülést.